Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szexárd. www.s+cstudio.hu. Szilveszter, sokan ünnepeltek Szabadtéren Tolna megyében. Alkohol, energiaital, túl sok nehéz étel, évek óta sokan kerülnek kórházba év végén. Tűsarkú cipővel verték össze egymást, több garázdaság is történt 2019 utolsó éjjelén. Óév búcsúztató futás, több városban szerveztek sportrendezvényeket. A Tolnatáj Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Tolna megye több településén is utcabálok és ingyenes rendezvények várták az embereket szilveszter éjjelén. Szexárdon hagyomány, hogy ingyenes utcabállal búcsúztatják el az óévet és köszöntik az új esztendőt, Pakson pedig koncertek várták a vendégeket a Városháza előtti téren. Egyet mondunk, s egyet gondolunk. Az ismerős arcok zenekar ismert slágerét, a Nélküled című dalt énekelték családi és baráti társaságok összeölelkezve Szexárdon, a Béla Király téren szervezett szilveszteri, szabadtéri retrodiszkón. Több száz ember látogatott ki a 2019-es évet búcsúztató és a 2020-as évet köszöntő rendezvényre. A tavalyi évet többen sikeresnek könyvelték el. Volt olyan pár is, akik 2019-ben mondták ki a boldogító igent. Most gyerekükkel érkeztek ki a térre. Hát régen többet jártunk, de mióta a gyerekek megszülettek azóta, sajnos nem nagyon van időnk bulizni. De most őt is elhoztuk, ez az első bulija. Éjfélkor a himnusz után Álsezső Szexárd polgármestere köszöntötte az ünneplő tömeget. Kiemelte, a 2020-as év az összetartozás évekkel legyen Szexárdon. Ennek megvalósulásához kérte minden szexárdi lakos támogatását. Mi más kívánhatnék a következő évre mindenkinek, hogy a családjában, munkájában, a magánéletében, hivatali életében legyen sikeres, kísérje egészség, sok siker az a munkát, amit a következő évben majd el kell végeznünk és ki kell fejtenünk. Ehhez kérem minden szexárdinak a segítségét és támogatását. Szexárdon több perces tűzijáték show zárta a kültéri, szilveszteri eseményt. Pakson sokan választották a város főterét, hogy együtt búcsúztassák el 2019-et. Az este során koncertek váltották egymást, majd éjfél után a város polgármestere mondott újévi köszöntőt. Szabó Péter arról beszélt, hogy Paks életében 2019 igazán mozgalmas esztendő volt, és 2020-ban sem lesz ez másként. Számos beruházást, felújítást szeretnénk megvalósítani, és szeretném kérni ugyanúgy, ahogy a 2019-es esztendőben is tették ezt az együttműködést, pozitív hozzáállást, és természetesen a pozitív kritikát is szívesen fogadjuk majd. Szexárd és Paks mellett Tolna megye több településén is utcabálok és ingyenes rendezvények várták a helyieket, hogy az emberek együtt köszönthessék 2020-at. Csak Budapesten a tavalyi 49-el szemben 60-an kerültek detoxikálóba az év utolsó éjjelén. Tolna megyében is sokan kerültek kórházba mértéktelen evés-ivás miatt. Volt, akinek az életét is meg kellett menteni a túlzott alkoholfogyasztás miatt. Önfeledten táncolnak az emberek szilveszter éjjelén Szexárdon a Béla téren. Azonban nem mindenkinek végződött túl jól a mulatság az év utolsó napján. Alkoholmérgezés miatt többen kerültek kórházba, és volt, akinek az életét is meg kellett menteni, mondta a Tolna megyei Balassa János Kórház sürgősségi osztályának ügyeletes orvosa. Jellemző volt az, hogy megnövekedett az osztálynak a terhelése. Több ember került sürgősségi osztályra, amiatt, ami a karácsonyi ünnepkörrel összefüggésben táplálkozási kilengések, vagy akár alkoholhasználat miatt állt elő kórkép. Érdekes módon szilveszter környékén az alkohol mérgezetteknek a száma jelentősen nem emelkedett a korábbi évekhez képest, viszont sajnos idén is volt arra példa, hogy életmentő beavatkozást kellett végeznünk alkoholmérgezett emberrel. Ebben nincs változás, évek óta nagyjából ugyanannyian kerülnek kórházba az ünnepek alatt elfogyasztott ételek, italok, energiaitalok miatt. Az ügyeletes orvos azt mondja, sokan még a kórházba kerülve sem néznek szembe helyzetükkel. Helytelen táplálkozás, kevés testmozgás, túlzott alkohol és dohánytermékfogyasztás, ezeknek a hatásai az ünnepek során is észlelhető volt.
Felmérések szerint egyébként egyre fiatalabb korosztályt érint a túlzott alkoholfogyasztás. A magyar középiskolások harmada rendszeresen iszik egy tavaly novemberben készült online felmérés szerint. Ráadásul a magyar kamaszok különösen sokat isznak az európai országokhoz képest is. A magyar kamasznányok rúgnak be a harmadik legnagyobb arányban Európában, a magyar fiúk pedig a kontinens legnagyobb fiatal ivói. Tűsarkú cipővel verte össze egymást több nő szilveszter éjjelén Bonyhádon. A csetepaténak a rendőrök vetettek véget, de nem csak ennél az esetnél kellett az év utolsó napján és január 1-én intézkedniük az egyenruhásoknak. Kifordult az autó kereke és le is szakadt a futóműről. A rendőrök készítették ezeket a felvételeket január 1-én az M6-os autópályán. A sofőr könnyebb sérülésekkel úszta meg a hatalmas erejű ütközést. A járműnek a vezetője sajnos az M6-os autópályán közlekedve rosszul lett, és neki ütközött a belső szalagkorlátnak. Ezen az egy sérüléses baleseten kívül Tolna megyében komolyabb esemény nem történt az új évnapján. Szilveszter éjjelén is akadt dolguk a rendőröknek, alkoholos és energiaitalos üvegek és dobozok szana szét a földön. Ezek a fotók Bonyhádon készültek még december 31-én éjszaka. Egy ünneplő társaság nőtagjai vesztek össze, amiből verekedés lett. Néhány hölgy összeverekedett, ahol még a tűsarkú cipők is előkerültek és egymást ütlegelték velük az elkövetők. A rendőröket ezek mellett azért is hívták többen, mert szilveszterkor hangosnak és zavarónak találták a tűzi játékok hangját. Ők viszont nem tettek más, mint elmondták a bejelentőknek, hogy az ilyen pirotechnikai eszközöket az év utolsó napján jogszerűen lehet használni. Tolna megye kormány megbízottja tett látogatást a szekszárdi tűzoltó parancsnokságon szilveszter délelőttjén. A kormány megbízott, aki egyben a megyei védelmi bizottság elnöke is, azt mondta, rendkívül elégedettek mindazzal az áldozatkész munkával, amit a tűzoltók végeztek az év során. Azt gondolom, hogy önök azok a szervezet, akik a 24. óra utolsó percében is kitartással dolgoznak, és valamikor akkor találják meg a megoldást, és én ehhez szeretnék önöknek gratulálni. Ezzel a gratulációval kezdte évzáró beszédét a Megyei Védelmi Bizottság vezetője, aki kifejtette, a tűzoltók minden rájuk háruló feladatukat maximális erőbedobással teljesítették. Kiváló az értékelés. Azt gondolom, hogy ezt a lakosság is láthatta 2019-es esztendőben, hogy a tűzoltók kiválóan teljesítették a feladatukat, életüket néha nem kimélve, akár balesetnél, akár tűzesetnél mindent megtettek annak érdekében, hogy a részben a emberi egészséget, életet védjék, nyilván nagyon fontos az is, hogy a vagyontárgyaikat megvédjék, és ebben maximálisan teljesítettek. Balázs Gábor, a Tolna megyei katasztrófavédelmi igazgatóság vezetője, rövid értékelésében arról beszélt, nem volt könnyű esztendeje a szervezetnek, számos átalakuláson is át kellett esni a mindennapi küzdelmek mellett. A tűzvédelem szempontjából nem volt semmivel sem rosszabb, mint a megelőző évek, tehát erre gondolok, hogy számos új kezdeményezésnek tettünk eleget. Például megújult a kiképzések rendszere, amely eltolódott az elméleti ismeretek átadásának irányából a gyakorlati felkészítésre. Én azt gondolom, hogy ettől nagy eredményt lehet elvárni, illetve számos új technikai eszközzel bővültek mind az önkormányzati tűzoltóparancsnokságok, mind pedig a hivatásos tűzoltóparancsnokságok. Minden eszköz és felszerelés rendelkezésre állt és áll a jövőben is, hogy a lakosság életének és vagyontárgyainak védelmét biztosítani tudjuk, ha szükséges, mondta Balázs Gábor. December 31-én megyeszerte több helyen is szilveszteri futással zárták a 2019-es évet. A már több éves hagyománynak örvendő szilveszteri kocogáson volt, ahol 2019, de volt olyan város is, ahol 2020 méteres távot kellett teljesíteni. 4, 3, 2, 1, közel 200-an vágtak neki a 2020 méteres távnak a bonyhádi malackergető futáson. Ezúttal három helyi atlétikai klubban versenyző futólány vállalta be a malac szerepét és húzta meg az élsportolókból, amatőr atlétákból és mozogni vágyokból álló mezőnyt. Az idén hatodik alkalommal lebonyolított verseny megrendezésében több szervezet is összefogott. Egy önkormányzati pályázatnak köszönhetően összeget is tudtunk mellé csatolni, tehát most az Atlétika Klub Bonyhád a főszervező, az önkormányzat ugyanúgy társszervező, és nagyon sok segítőnk van, aminek örülünk, és hálásan köszönjük, hogy így meg tudjuk szervezni. A befutók ebben az esztendőben éremmel is gazdagodva zárhatták a 2019-es évet. Igen, megyünk végig a hátán! Megyünk végig a hátán! Ez az! Figyelj!
Közösen melegítettek be Tolnán az óév utolsó sporteseményének is mondható, minden korosztályt megmozgató szilveszteri futóverseny előtt. Szájhajomány útján terjedően először a tovább szabadidős társaság tagjai, később az egész város is már csatlakozott hozzánk, és így aztán most minden 31-én az óévet búcsúztatóan 2019 méterrel hangolódunk rá az éjszakai bulira. A karácsonyi és szilveszteri lakomázások ledolgozása mellett a sportolás népszerűsítése is cél volt Tolnán. Nagyon szeretünk sportolni, ugye Tolnán a kajakkenu rendkívül népszerű, és ugye a kajakosok is. Így mi is futunk, így búcsúztatjuk az új évet, és köszöntjük az új évet. Az idejében a kisfiam képviseli a családot, én majd csak szurkolok neki nagy szeretettel. Pakson a térkép alapján 17 gyűjtőpontot kellett megtalálniuk a futóknak, akik tömegrajttal kezdték az év utolsó versenyét. 25 perc állt a rendelkezésükre, ez alatt minél több pont összegyűjtése volt a cél. 6 éves talán a legfiatalabb versenyző, Hans Alán, a legidősebb az pedig 65 fölött van, hát pontosan nem tudom. Zenében olyan 30 körüli a létszám. Itt a legjobbak jutalma egy üvegpesgő volt, de forró tea és forralból is várta a versenyzőket a célban. Különleges baleset megelőzési akcióval indították az új évet a Tolna megyei rendőrfőkapitányság munkatársai. Gyerekpezsgőt adtak azoknak a sofőröknek, akiknél a szonda nem jelzett alkoholfogyasztást, és az irataik is rendben voltak. Az akciót tavaly kezdték a rendőrök, idén pedig újra több tucat üveg alkoholmentes pezsgőt tudtak kiosztani. Nem csak a szonda megfújása sikerült elsőre, de a gép alkoholt sem mutatott ki ennek a férfinek a lehelletében, ezért különleges ajándékot kapott az őt igazoltató rendőröktől, egy üveg alkoholmentes gyerekpezsgőt. Nem ő volt az egyetlen, akinek ilyen módon kedveskedtek január 1-én az egyenruhások. Tökéletes volt ez a dolog. Nagyon köszönöm szépen. Bújjött, és ez egy ugye alkoholmentes pezsgő. Általában nem iszom alkoholt. A Tolna megyei rendőrfőkapitányság munkatársai második esztendeje ajándékozzák meg gyerekpezsgővel azokat a sofőröket, akiknél mindent rendben találnak január 1-én. Idén Dombovár és Tamási térségében igazoltatták a sofőröket. Azért indította el ezt az egész akciót a Tolna megyei rendőrfőkapitányság közlekedés rendészeti osztálya, hogy kicsit felhívjuk az állampolgárok figyelmét arra, hogy az ittas vezetés milyen veszélyekkel jár, milyen problémákat és milyen tragédiákat tud okozni az emberek életében, és ezzel szeretnénk felhívni az emberek figyelmét, hogy lehet józanul is vezetni az új évben. A rendőrök a nap során több tucat üvegpezsgőt tudtak kiosztani, és senkinél sem jelzett alkoholfogyasztást a szonda. Az ország több részéről érkeztek darts versenyzők Szekszárdra, hogy részt vegyenek a 14. Sprinter kupán. A nevezők női, férfi, amatőr és profi kategóriákban dobhattak a nyilaikkal. A közel másfél évtizedes múltra visszatekintő kupán ezúttal 60-an indultak el. 14. alkalom már, úgyhogy először 10-en indultunk, aztán 15-en így fejlődtünk tovább, és végül kinőttük magunkat most már. 60-an indulunk ezen a versenyen. Regionális híreink következnek. Igazi bérrendezés kell, hogy maradjanak a rendőrök, szakszervezeti vélemény az 500 ezres jutalomról. Búcsúztak az óévtől a veterán autósok, Pécs főterén lehetett megcsodálni a ritka járműveket. Jótékonysági vadászat a Kaposi Mór Oktató Kórház gyermekosztályát támogatták. Igazi bérrendezés kell, nem pedig jól hangzó összeget adni egyszerű juttatásként, ez a véleménye a Független Rendőr Szakszervezet területi elnökének a hivatásos állomány 500 ezer forintos juttatásáról. Decemberben jelentették be, hogy bruttó 500 000 kapnak az állomány arra jogosult tagjai, valamint 3 évente 6 havi illetményüket. A szakszervezeti vezető szerint ez kevés, legalább nettó 100 ezer forint fizetésemelést kell adni, hogy ne lépjenek ki az állományból az egyenruhások. Jól hangzik a hírekben a bruttó 500 ezres juttatás, amit kapnak a rendvédelmisek, mondja a Független Rendőr Szakszervezet dél-dunántúli területi elnöke. Valójában rosszul keresnek a rendőrök, Orgovány Zoltán szerint. Az állomány fizetése rendkívül nem alatt a társadalmi környezettől. Tehát az, hogy egy több éves szolgált éve rendelkező rendőr nettó 190-180 ezer forintot visz haza, hát ez eléggé elmarad a
társadalomban betöltött helyükhöz képest megítélésünk szerint. Ezen nem sokat segít a most adott összeg, mondja az elnök. Hogy ezt leosszuk havira és leosszuk nettóra, csekély összegnek tartom. Ugyancsak csekély összegnek tartom azt, hogy 3 évenként 6 havit tervék szerint ugye fognak adni. A kollega, aki mondjuk 200 000 forintot visz haza, azt lebontjuk 36 hónapra a 6 havi fizetését, akkor ez átlagosan 233 000 forintot fog jelenteni, tehát ez egy olyan 15%-os béremelést jelentene. A sem tudni ezt, hogy számolják majd el, jelentkezik-e például a nyugdíj megállapításánál, mondja az elnök. Orgovány Zoltán szerint, ha bérrendezésről van szó, akkor ennél nagyobb összeget kellene kapniuk a rendőröknek. Minimum egy olyan 100 000 forintos nettó növekedésre van szükség a rendőri állománynál, egyenruhás állománynál, főleg a leosztotti állománynál. Mint ismert, hivatalosan karácsony után jelentette be a belügyminiszter, hogy a fegyveres testületek hivatásos tagjai egyszeri bruttó 500 000 forint juttatásban részesülnek most, valamint azt, hogy 2020. január 1-től számítva 3 évente 6 havi illetménynek megfelelő juttatást kapnak. Az Oldtimer Klub Pécs tagjai együtt búcsúztatták az óévet. A veteránoknak óriási szerencséjük volt az időjárással, hiszen mindannyian nagyon féltik autójukat, így ezt az összejövetelt is úgy hirdették meg, hogy kizárólag száraz idő esetén tartják meg. A ritka autók mellett Trabantok, Ladák, Wartburgok és Volkswagenek is voltak a Széchenyi téren. Mintha a múltba csöppentünk volna vissza, úgy festett Pécs belvárosa december 29-én. Youngtimer és Oldtimer járművek sorakoztak a Széchenyi téren. A ritka kocsikon kívül több múzeális jellegű Trabant, Lada, Wartburg és Volkswagen is feltűnt, melyek a 80-as, 90-es években még nagy számban voltak jelen az utakon. A mögöttem lévő 1005-ös Lada az 1979-es évjáratú, nálam van 12 éve. Már félig meddig felújított állapotba került hozzám. A 25 évnél idősebb úgynevezett Youngtimer és a 30 évnél is idősebb Oldtimer járművek tulajdonosai egyaránt büszkén mutatták a matuzsálemeket. Ez egy Moszkvics, amit 1988-ban egy Imre bácsi nevezetű úriember vett át a Merkur telepről Debrecenből, és úgy sikerült hozzájutnom, hogy hirdette az Alföld legmesszebb lévő részén egészen a román határnál. Elmentünk, megtetszett és megvettem. A 2002-ben alakult Oldtimer Klub Pécs Egyesületnek 150 tagja van. Még korábban csak az idősebb generációt érdekelték a veteránautók, manapság egyre több fiatal csatlakozik hozzájuk. A veteránautó találkozók szezonja tavasszal indul majd. Nagyon jó és sűrű évünk volt. Voltak belföldi programjaink, a tavaszi és az őszi bőrzénk. A bállal kezdtük az évet, egy nagyon jó sikerült veterán bállal az egyik étteremben februárban, és az év közben pedig sok helyen voltunk találkozókon, mind belföldön, mind külföldön. Például Dunavarsányban volt az egyik jó sikerült belföldi találkozónk, és voltunk 2-szer Boszniában is, Szarajevóban is, Fojnicában is. Minősített OT-rendszámmal ellátott autóknál nincs teljesítményadó, luxusadó és cégautóadó. Továbbá kedvezményes kötelező gépjármű felelősségbiztosítás köthető. A műszaki vizsga csak 5 évente esedékes, és a felmentések miatt olyan paramétereket vesznek figyelembe, melyek gyártáskor voltak érvényben. Somogy megye vadászai is csatlakoztak a december 27-i országos jótékonysági vadászathoz, amelynek keretében 19 megyei kórház gyermekosztálya gazdagodhat orvosi eszközökkel. Somogyban a Kaposi Mór kórház gyermekosztályát támogatják a befolyt összeggel. Terítéken az elejtett vadak az Alsóbogáti kiskastélyban. Több mint 20 vadász csatlakozott a jótékonysági felhíváshoz a megyében. A regisztrációnak a kezdeti időszakában voltak, vagy voltunk 4-en, aztán 5-en, aztán 6-an, és elég sok fele kellett telefonálnom, és biztatnom embereket, hogy vegyenek részt ebben a jótékonysági vadászatban, és aztán a végén az általam, egyébként én 20 főt vállaltam, az a létszám szinte feltétlenül 19-en voltunk, aztán a végén még plusz 5-öt hozzátettünk, és az utolsó percekben annyian jelentkeztek, regisztráción kívül, tehát lemaradtak már magyarán a regisztrációról, hogy ennek talán a duplája is meg lehetett volna.
Somogy megyében első alkalommal csatlakoztak a vadászok ehhez a kezdeményezéshez. Igaz, a jótékonysági vadászatot is most először 2019-ben terjesztették ki mind a 19 megyére. Ahogy országosan is egyre népszerűbb a vadászat a nők körében, úgy a felhíváshoz is sokan csatlakoztak a női nem képviselői közül. Én édesapámtól kaptam a fertőzést leginkább, és amúgy nagyon jó a társaság, mindig. Amúgy gazdálkodom, és így egy kicsit ilyen a hobbi része ez a mezőgazdaságnak, úgyhogy így kerültem ide bele. De a szülői fertőzés abszolút. A jótékonysági vadászaton apró vadra lőttek a vadászok. A célkitűzés fejenként egy fácán lett volna, ennek kicsit alatta maradtak a somogyiak. A vadászat, a sörétlövés különösképpen az egy sportteljesítmény, tehát nehéz, vagy nem olyan könnyű, inkább így mondanám, nem olyan könnyű, főleg akinek nincsen gyakorlata, ahogy mondtam, itt a megyében kevesen vadásznak apró vadra, tehát sokkal több vadász az, aki életében egyszer, vagy egy évben egyszer-kétszer fog csak puskát úgy, hogy söréttel lőjön, ez az ok, hogy nem találta el. Országosan összesen több mint 1100-an csatlakoztak a jótékonysági vadászathoz. A szervezők abban bíznak, jövőre még többen lesznek, ezáltal segítve a megyei kórházak gyermekosztályait. Trópusok a télben, ezzel a címmel rendeztek programot a PTE botanikus kertjében. Az évvégi záró rendezvényen a régió mediterrán jellegével ismerkedhettek meg az érdeklődők. A növénygyűjtemény bemutatására a gyermekes családokat és a kertkedvelőket várták leginkább. Sokféle növényünk virágzik, többféle orchidea, mint azt majd láthatják, és a későbbiekben itt például mögöttem a jázmin, és nagyon szépen virágzik, többféle rovarfogó növényünket is megtekinthetik, valamint sokféle citrus termést is hoz éppen. Végül mutatjuk újra röviden, hogy miről szólt a híradó. Szilveszter, sokan ünnepeltek Szabadtéren Tolna megyében. Alkohol, energiaital, túl sok nehéz étel, évek óta sokan kerülnek kórházba évvégén. Tűsarkú cipővel verték össze egymást, több garázdaság is történt 2019 utolsó éjjelén. Óév búcsúztató futás, több városban szerveztek sportrendezvényeket. Pénteken folytatódik a frontmentes, az évszakos átlagnál enyhébb zömmel derült időjárás. Néhol tartósabban is megmaradhat a reggeli köd, gyenge lesz a légmozgás, csapadék nem várható. Már köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb pénteken este jelentkezünk, viszontlátásra!